a pásztorok, midőn Betlehembe csordát őriznek, éjjel a mezőbe Isten angyali jövének melléjük, nagy félelemmel telik meg ő szívük. Örömet mondok, nagy örömet néktek, mert ma született a ti üdvösségtek. Menjetek el csak gyorsan a városba, ott találjátok Jézust a jászolba. Elindulának Jézushoz jutának Szűz Máriának, jó estét mondának. Jó estét, uraim, asszonyok! Itt vagyunk mindnyájan pásztorok. Örül és örvendez Ádám maradéka, mert ma született a világ megváltója. Nem született ágyban, sem fényes palotában. Kezdte életét egy rongyos istállóban. Felkérném a lányt és a gazdát, ha rám hallgatnának, betlehemes társaim igen nagyon fáznak. Beengedném őket, ha beszabadulnak. Szabad, szabad, jöjjenek csak be! Ti pedig mennybéli angyalok, hadd halljam, mit tudtok? A mennyország kapuja gyémántból van kirakva. Annak a kertjében van egy kerek almafa. Zöldet levelezik, pirosat virágzik, annak az almáját az angyalok szedik. Én mennyből jött angyal vagyok, ti néktek most nagy hírt mondok. Ma született a kis Jézus, hát te huszár mit tudsz? Ha felnövök, huszár leszek, lovamra szép nyerget teszek. Puha szőrét, hogy megóvja, bársonyból lesz takarója. Néha cukrot is kap, ha a kedvemre ugrat. Felséges királyom, azt írja a koporsó oldalára, derék kis katona volt az ő huszára. A huszár leszek, tokai bort iszok, reggel meleget, este hideget, nekem az már mindegy. Kard villog a kezemben, bátorság a szívemben. Álljál félre, drága barátom, én is hadd beszéljek. Mert egy ilyen olyan hintánc legénytől, mint te, nem igazán félek, betyár vagyok. Még az apám se volt más. Ostorpityek bal vállamon, mégpedig len karikás. Reng a virág a kis kalapom tetején, mit most vettem a magyar széki vásár elején. Hogy a múlt éjjel mit tettem? Egy földes úrnál bementem, kis perselyem asztalára letettem, és mondtam neki, tegyen bele pénz, vagy bármi, mert ha nem, erőszakkal veszem el. Erre ő ilyetébe teletömte ezüsttel, arannyal, úgy bocsátott engem az utamra. A falu végén alig értem nem messze, 9 zsandár jött utánam sietve. Az első 10 volt. Kis perselyemmel megcéloztam, és úgy megvágtam, szörnyet halt. Kis perselyem után nem érkeztem kapkodni, inkább érkeztem a daruszőrű paripámra pattanni. De a daruszőrű paripámnak kitört a jégen a lába, így maradtam egy ingbe, s gatyába, mint nyáron a piros alma héjába. Jöjjön neked, öreg apám! Bemennék én, szerelmes gyermekem, de attól félek, hogy a forró kukucával kiveritek a fogamat. Nem, öreg apám, jöjjön csak be! Bemennék én, szerelmes gyermekem, de attól félek, hogy a 77 méteres kóbászt a nyakamba akasztjátok, azt megfullog. Nem, kend öreg apám, te vigyázzon, itt 7 méteres árokban ugorni kell, szép lánynak köszönni kell. Bemennék én, szerelmes gyermekem, de nem lelem az ajtó kilincsen. Sarka felül, öreg! Ott keresem, még se lelem! Na jöjjön már be! Hip-hop, szerencsés, lencsés, füstölt kolbász, adjon az örök úristen, jó estét! Hely, szerelmes gyermekeim! Mikor én még 70 asszonynak a férje voltam, 150 gyermeknek az apja voltam, egy ilyen árkot csak úgy átugrottam. Úgy, mint most. Ti, meg, pásztortársaim, itt bent esztek, isztok, dorbézoltok. Azt az öregnek erről a deres szakáráról nem is gondolkodtok? Vigyázzatok, mert ez a kótyavetje volt még végig csúszmász a hátatokon. Vigyázzák, jetek, citerák, Jézus született. Harsogjatok, gyors rombiták, Isten emberlek. Mert született Messiás, bizonyítja a Szentírás, légyen öröm, menjen földön, glória mondás. Glória, glória. Hallom, pajtás! A te
kettős csusza. Glória, glória. Tarka lisztom az óva. Hány óra van cimbora? Fél zöldre, feküdjön le kenderre a sima földre. Ha én ide lefekszek, többet juhász nem leszek. Fejem alá vetek egy tüzes kereket, hogy az ördögök el ne vigyenek. Ti meg mondjátok az angyali énekeket. Betlehemnek pusztájában, pásztorok vigyázásában, nagy öröm hirdetteti, nagy öröm hirdetteti. Mert a barlók pajtájában, ökör Szamária szolában, üdvözítő születi, üdvözítő születi. Ó, Szent József, mit gondoltál, hogy Istállót választottál, ama puszta térségben, ama puszta térségben. Szállj be hozzánk Máriával, született kis Jézuskával, lakjatok mi szívünkben, lakjatok mi szívünkben. Kelj be, öreg, ne aludjál! Nézd meg a kis Jézus, hogy mit csinál. Fel kell, hogy meglátnád Máriát, születője szent fiát. Kelljen fel, kend öreg apám, mert olyat vágok a kent farára, kiasad a kent bundája. Csapófát az öreg alá! Igen, meg a nagyanyád alá, nem egy ilyen 120 éves fiatalember alá. De mit támadott, kend öreg apám? Várjál, szerelmes gyermekem, hadd vegyem ki a fülemből a taplót, szememből a csipát. Bejártam én indigát, bindigát, mégse kaptam egy porció pálinkát. Itt a kulacs, igyék hát. Lám, lám, milyen ez a mai fiatalság. Az öregnek fenékkel adják a kulacsot. Befagyott a szája. Adjátok a házigazdának. Engesztelje ki egy kis meleg borocskával. Aki engesztelő. Volt az öregnek egy nótája is. És még az öreg? Vedd fel, pajtás, a bundát, fogjunk göndörpáránkát, fogjunk göndörpáránkát. Vigyük el az anyjának, anyjának, főzze meg a fiának, főzze meg a fiának. Másik vigyel, tisztecskét, tisztecskét, főzöm még ki képecskét, főzöm még ki képecskét. Én megviszek furulját, furulját, fújjunk még ilyen nyomtát, fújjunk még ilyen nyomtát. Nos a pajtás! Fogd az ajtót, kezedbe a kilincs tartót, mert minden eltávozunk, boldog ünnepeket kívánunk. Nosza, nosza, jó gazda, eresz minket útunkra, házadra, nyájadra. Szálljon Isten áldása, szálljon Isten áldása. Isten áldja meg a háznak gazdáját, családját,